Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppan Gangnam Style. Sziasztok, és köszöntelek benneteket a Minecraft Janina Craft Texture Pack Review-ban. Elég neve van, de a végén látjátok, ez a Janina Craft. Most megmutatom, egyszerűen keresném egy mappet a weboldalon, vagy a Minecraft fórumon, és ezt találtam, ami végülis elég jól néz ki, mert mindent bemutat, tehát mindegyik kockának az egyes kockákat bemutatja. És nekem tetszett, úgyhogy ezt letöltöttem, és talán jobban meg is tudjátok nézni. Na, tehát itt feljövünk, itt a létrán, megyünk, a víz nekem nagyon tetszik, ahogy megy, csak ahogy megy, látszik a sod, jó, hogy látszik a sodrás, fák, a lába is nagyon szépen néz ki. Tehát ilyen HD-s, és mégiscsak olyan hasonlít egy kicsit a defaultra. Valahogy nem tudom. És nekem ez tetszett rajta. Szóval ezért ezt választottam. Itt nagyon látszik. Szóval nagyon látszik rajta az a kis pisi, ami visszaszívja ugyebár a dolgokat. Ez micsoda? Szóval ez az egyes dolga, és itt a házak, tehát így nézhetnek ki a ti házatok, szóval ezzel építkeztek. Úgyhogy most ezt fogom használni az én Let's Play-embe ugyebár, amit most kezdtem nemrég. Szerintem nagyon szép ez a texture. Nézzük a házakat. Itt nagyon jól látszanak az egyes dolgok, leírva, hogy mi micsoda. Ez ugye szintetek ugyanúgy néz ki. Ez gyönyörű, ez a virág, ez is nagyon szép. Az egyes füvek, torcsok, tehát a világítások, torta milyen szép. Így néz ki az a világ vége. Aztán még ez is, tehát aminek rondának kéne kinéznie. Az is egy picit ronda, de akkor is olyan lehet látni egy szív. Ez itt mind a pokolnak a lehet is látni, hogy tehát így nem egybe van, hanem így. Tehát nem ilyen rácsos, mint ez itt, hanem egybe van, és ezt szépen lehet látni. Itt ugye van. Aztán itt az egyes fotók. Ez tetszik. Ezek jó. Itt az egyes egyes darabok. Szép diamant. Nézd meg, milyen gyönyörű. Minden egyes kis pontra figyeltek. Ez fantasztikus. Eddig ez a kedvencem talán. Kedvenc texture. Itt ugye az autók. Gyönyörű vagy. Gyönyörű. Redstone. Nézd meg. Minden egyes kis pacak.
víz, láva, fények, szóval egyszerűen fantasztikus. Gyönyörű, nézd meg a fát, az egyes fát, különböző templom például, hogy néz ki. Aztán menjünk le, itt vannak az oldalak, itt hogyha nézzük barlangba, ilyenekkel tudsz találkozni. Ez is nagyon szép. Ó, hát? Ezt mindjárt megmutatom még. Szóval itt vannak bejegyzők, különböző mobok. Ja, itt a vége. Vagy hát menjünk ide be először. Igen, itt a szalfán. Nézzük, hogy van, ha bemész. Úgyhogy, tehát nem csak a texture pack gyönyörű, hanem ez a map is, amit még csináltak. Ez... Hát jó. Szóval ezt nem csináltak, nem? Csak így ott van. De hát köszönöm a map csinálónak, hát ez is egy szép munka, amit csinál. Itt a világ vége aztán, igen. Igen, megint kimegyünk. Zombi. Hát egy zombi. Igen, és jól emlékszem, ott. Itt van a. Igen. Itt vannak a mobok, különböző mobok, tehenek. Malacka. Hát ez... Oké, ez nem néz ki van. Hát ezt mondom, hogy ez nem néz ki van. Mushroom. Ahol emberek. Csirkék. Workshop. Oké, mi van itt? Ez mi? Silverfish. Slime-up. Slime. Poke. Kést nagyon. Ezt utálom ezeket. Ezek olyan szörnyű. Zombie pigmenek. A lore. A place. Ez mit van? De miért? Lava slime. Szerintem magam. Mehetünk tovább. A creeper, a zombie. Gyönyörű. Nézd meg a creeper. A zombie szerintem nincs kész, hogy megvan. Ez is nagyon félelmetes. Szerintem nagyon szép ez a texture. Szóval ez volt a Johnny Craft. Remélem, hogy tetszett. Mégis ennyi volt. Szóval ilyeneket még többet fogok csinálni. De egy kicsit izgalmasabban. Mert most 2 óra csak most vagy idő felvenni és ezért egy kicsit elvis vagyok. De sajnálom ezzel. De ezt be akartam még mutatni mielőtt, mert holnap elkezdem megint a Minecraft Let's Play-t, és akkor azelőtt, hogy be tudjam mutatni. Szóval ennyi volt, ez volt a Johnny Minecraft,
remélem tetszett, örülnék egy, nem tudom, így kommentálnak vagy bármi, hogy tudjam, hogy ezt valaki nézi, és akkor találkozunk a következő rész, bármi van. Szóval, sziasztok, és minden jót!